És most egy könyv és szerzője mutatkozik nálunk be, a címe Mivé lettél futballkirály. Az írója a szakma egyik nagy öregje, aki 30 év népsportozás, 40 év sportújságírás közben végigkövette a magyar foci hanyatlását, változásait, látleheteit most adta közre, nem nélkülözve a humort és Hofi Gézát sem. A pályán még mindig aktív Várkonyi Sándor a stúdióban. Jó reggelt kívánok, szervusz! Jó reggelt kívánok, szervusz! No hát, hogyha ezen a magyar foci fél évszázadon végig tekintünk, akkor mit lehet inkább szerinted sírni vagy nevetni? Hát tulajdonképpen először még mosolyogtunk. Én amikor elkezdtem a pályát, akkor még a futball, ha ugye nem volt a csúcson, mert ugye már túl voltunk Puskásékon, de még egy nagyon szép korszak előtt állt. Ugye Alberték voltak, én szerintem az utolsó generáció, akik bárkit megverhettek. Szóval ez a magyar válogatott abban az időben mindenkinek ellenfele volt. Nem olyan, mint az aranycsapat, mert hát az kétségtelenül a világ csúcsa, illetve a sportág csúcsán. Fogalmazhatunk úgy, hogy az aranycsapatnak nem nagyon voltak ellenfelei, az utána következő válogatott meg még mindenkinek ellenfele volt. Igen, az még mindenkinek ellenfele volt. Hát aztán utána szép lassan elérkeztünk a mához. Mit látsz, mely pontokat látott a csúszda főállomásainak? Hát ott kezdeném, hogy kiüresedett a futball. Szóval lépésről lépésre eltűntek a csapatok. Szóval abban az időben, amikor én kölyökbe kezdtem futballozni, akkor egy MB2-es csapatnak, a sörgyárnak a kölyök toborzóján 50 gyerek volt, magamat is beleszámítva, és 25-öt el kellett küldeni. Mikor már a szakmában voltam benn, jócskán, kimentem szintén egy gyári kölyöktoborzóra, a Belojanniszra, és egyetlen egy gyerek volt, aki megjelent a kölyöktoborzón. Ez hűen jellemzi, hogy jutottunk el idáig. Azelőtt minden gyárnak volt csapata. Minden volt első csapata, második csapata, kölyök csapata, ifi csapata. Volt honnan meríteni. Hát mindenki futballista akart lenni. Hát abban az időben, ugye az 50-es években, és utána is még a 60-as években is, még mindenki futballista akart lenni, és abban az időben még Albert mezben játszottak a gyerekek is. Szóval ennek most nem látod újra éledező jeleit? Hogy megint egyre többen akarnának futballisták lenni? Hát, lehet, hogy másokból, mint akkor? Hát nem, én nem hiszem, hogy mindenki futballista akar lenni. Szóval ahogy elnézem, néha-néha kimegyek egy-egy ilyen ifi és kölyök meccsre, szóval ott nem tolonganak a gyerekek. Szóval amikor az én fiam elkezdett a Ferencvárosba futballozni, akkor a Ferencváros, amelyik ugye volt olyan, hogy 500 gyerek volt egy toborzón, a Ferencvárosban a ifi három alig tudott kiállni. Szóval ez valahol dráma. Szóval ez ma nem hiszem, hogy a gyerekeknek az az első a gondolata, hogy futballista akar lenni. Egyrészt ugye vannak más sikersportágok. Futball ugye az nem tartozik közéjük, de a kajakkenő, ahol lehet érvényesülni, és ahol aranyérmekről beszélünk, talán inkább eloszlik a gyerekek száma. Azelőtt ugye a futballnál kezdett mindenki, és aki nem vált be futballistának, az elment öttusázni, vagy vívni. Gyakori volt ez, igen. Na most mennyire van jelen, és hogyan veszed ki a magyar futballból a szellem, a humor, meg a kultúra? Hát ez nem könnyű kérdés. Mert azért ezek nagyon-nagyon fontos összetudók. Hogy? Hát én szóval mindig vissza, volt egy időszak, amikor mindig visszamentünk a grunthoz, hogy azért nincs magyar futball, volt ez már a Puskásék után a 60-as években, hogy ugye eltűntek a grundok, a gyerekeket úgy kellett kézenfogva bevezetni a szülőknek a kölyök csapatba, azelőtt meg ilyen az utca gyerekek csőstől mentek. És hát ahogy Nyilasi Tibor mondja, az igazi Bozsik program az utca. Igen, és azelőtt egy gyerek, ha elment egy kölyök csapatba, elvileg tudott futballozni. Szóval aki nem tudott a labdával bánni, azt mondták neki, hogy kösz szépen, menj haza.
de ma már, szóval ma már a kölyökbe kezdenek futballozni. Szóval ott ismerkednek a labdával. Hát ez dráma. Az biztos, hogy azelőtt tényleg a grundokon meg lehetett tanulni futballozni, legalábbis az alapokat meg lehetett tanulni, és aki a grundról jött, az ránézett az edző, és látta, szóval a született tehetségeket meg lehetett látni. A világos magyarán mondva az általános iskola eltűnt. Igen, ma már elkezd tudatlanul megérkezni a gimnáziumra. Igen, ma már próbálunk gyártani futballistákat, szóval kitermelni. De mondom, ha az alapok nincsenek meg, akkor... Szóval, és valahol nem tudom, hogy ez miért van, de szóval igazi zsenik nincsenek a magyar futballban. Szóval azelőtt mindig voltak, szóval minden korszakban voltak olyanok, akikre azt mondtuk, hogy hát ez igen, szóval ennél muzsikál a labda. Sándor, bocsánat, a vége felé. Divatos lett arról beszélni, meg hát persze nyilván minden jó jelnek az ember igyekszik örülni, szóval arról, hogy végre elindultunk fölfelé. Te, aki ezt a lefelé vezető utat végig kísérted a szakmádon keresztül, látsz valódi erre utaló jeleket? Talán ezekkel az akadémiákkal most kinevelhetünk olyan, szóval jobb játékosokat, nem azt mondom, hogy zseniket, mert azokat alig, ha, de jobb játékosokat, de szóval egyszerűen nem tudunk előbbre lépni, nem tudunk 5-6-ra menni, szóval azt mondjuk most is, ugye azt mondtuk, hogy az előre lépett a magyar futball, most már nem 5-ek voltunk a EB csoportban, hanem 3-ak, de szóval az előrelépés ott kezdődik, ugye, hogy jussunk végre ki az EB-be. Egy csapatunk jusson, igaz, mondjuk a Debrecen dicséretére legyen mondva, ugye eljutott a bajnokok ligájába, ugye a főtáblára, csak hát sajnos ott meg már nem boldogulunk. Szóval hát. Sajnos, ott tartunk, hogy a magyar futball az a Európa 3. vonalában van, és onnan kellene egy kis lépést tenni a másodikba, hogy ez mikor lesz, nem tudom. Hát minden esetre én akkor azt kívánom, hogy várjuk ki együtt, te meg írjál még néhány könyvet, meg focizzál sokat. Köszönöm szépen, hogy itt voltál. Köszönöm szépen.